Üdvözlök mindenkit! A Ricky Stanicky, a film, ami úgy jött velem szembe, mint derültékből a villámcsapás, mely már a trailer első felében tudta, hogy pontosan mivel kell megfognia engem. John Cena, mint Alice Cooper. Az egyetlen indok, amiért bizalmat szavaztam egy ennyire felületes, ultragagyinak tűnő 1001. amerikai komédiának, ami Zac Efron komolyabb próbálkozásait évekre repíti vissza az időben. Oké, azt tegyük hozzá, hogy itt van Peter Farrelly, akinek a neve ugyan nem garancia a sikerre, de az egyik kedvenc filmemet valaha neki köszönhetem, a Zöld könyvet. Bár végignézve a filmográfiáján, nem az a kérdés, hogy a Green Book készítője hogyan tudott egy Ricky Stanickivel előállni, hanem a fordítottja. A Dumb és Dumber, a Hall Pass és hasonló filmek rendezője annó hogyan csinált egy annyira jó és komoly filmet? Azonban ez nem egy olyan kérdés, amit a mai alanyunknak meg kellene válaszolnia, és nem is vártam el azt, hogy a Ricky Stanicky egy zöldkönyvszerű alkotás legyen, csak abban reménykedtem, hogy nem lesz irdatlanul fájdalmas. Jöjjön tehát spoileresen. A Ricky Stanicky története szerint van 3 gyerekkori jó barát, akik a véletlennek hála kicsit jobban eltúlozzák a gyermetek csíntevéseket, és hát felgyújtanak egy házat. Hogy ne ők legyenek a gyanúsítottak, a pillanat hevében kitalálják Ricky Stanicky egy nem létező személyt, akire rá tudják kenni az egész balesetet. Azonban, ahogy nőnek fel, a nem létező negyedik barát jóval többé válik, mint csak egy gyermekkori emlék. Innentől kezdve bármilyen kifogásra van szükség, előhúzzák a Ricky kártyát, amellyel ki tudják játszani az olyan programokat, ahova nem akarnak elmenni, utazhatnak vele, és egy egész bibliát írnak köré. Vagyis bibliának nevezik a könyvet, ami tartalmazza a lore-t, amit mind a 3-an betéve tudnak, ami a közös hivatkozási alap, ami miatt lebukhatatlanok hosszú évekig. Egyszer csak viszont beüt a krach, amikor már muszáj Rickynek megjelennie. Itt jön képbe John Cena, aki egy imitátor színész, és eljátsza Rickit. Így a 3 barátnak a kitalált személye életre kell, míg az élő személy számára végre lesz egy boldog, kitalált élete. Senkinek ne legyenek tévképzetei, ez a film nagyon erősen követi azt a bizonyos amerikai formulát, amivel a legortóbb poénokat elhelyezik a filmekbe, mellé pedig raknak egy Zac Efront, meg egy pankrátort, és azt hiszik, hogy minden megoldva. Ezért pedig mindig mérges leszek, mert annyira hiányoznak a minőségi vígjátékok és ténylegesen vicces filmek. Viszont ki kell emelnem, hogy nem egy nagyon jó és okos poén is el van helyezve a műben. A helyzetkomikum nagyon jól működik néha, és bár sokszor vannak előre kitalálható kötelező jelenetek, egy jó megszólalás vagy teljesen abszurd szituáció képes fenntartani a figyelmet úgy néha napján. Ebben az is segít, hogy a film maga nem hülye. Effektíve a történetre azt mondom, hogy érdemes figyelni, mert többről szól, mint hogy érezzük jól magunkat és Cena hülyéskedik. A háttérben meghúzódik egy jóval komolyabb mondani való. Persze társadalomkritikának nehéz nevezni, de viszonylag komolyan és ügyesen hintették el, hogy amíg mi azt nézzük, hogy Zac Efron szemszögéből egy tökéletes helyzetben lévő üzletember egy gyönyörű feleséggel és élettel hogyan rontja el módszeresen a mindennapjait a szükségtelen hazudozásokkal és a gyermekkori traumák kezelésének a hiányában, addig Cena karaktere Stanicky egy abszolút megtört és alkoholista ember, aki kapott egy olyan lehetőséget, amit még előtte soha korábban. És micsoda ereje van annak, ha valakiben él a vágy, hogy újra kezdhesse, és megkapja ehhez a zöld utat. Cena zseniális a film egészében, és olyan szépen lavírozik a mesterkélt Stanicky bibliát követő tökéletesség és az alkoholista roncshalmas között, hogy közben nem tudtam nem arra gondolni, hogy ekte úgy viselkedik, mint ahogyan én vittem végig az általános és középiskolát, valamint most az egyetemet. Ami nem egy pozitív példa, ez az analógia egyébként nem az alkoholról szól, hanem a viselkedési típusáról és a rögtönözéséről, de már ez önmagában egy nagyon jó kapcsolódási pont volt. John Cenát egyébként én kifejezetten nem kedveltem egészen a Peacemakerig. Már Pankrátor korábban is antipatikus volt számomra, és a filmszerepei sem segítettek ezen. Azonban a Peacemakerben teljesen levetközte szerintem eddigi színészi művoltját, és képes volt újjászületni. Vagy éppen, hogy megszületni. Én hiszem azt, hogy megszületett egy John Cena a színészi körökben, ami Dave Bautistának a szöges ellentéte, és mind a kettő tökéletesen működik. Cena a Pankrátorok Jim Carrey-je. Van egy olyan Cena típus karakter, aki csak éppen, hogy egy lehelletnyivel másmilyen nem, mint az átlag falkaparós Adam Devine szerep, viszont ez a lehelletnyi különbség csak is Cena az, aki tudja hozni. Ad egy mélységet a karakternek, miközben a legszélsőségesebb hülyeségeket hozza a vászonra, és annyira örülök, hogy végre megtalálta ezt az utat, mert nagyon jól áll neki. Még akkor is, amikor kedvenc Alice Cooperemnek öltözve énekli a Schools Out-ot, ami éppen a cerkahegyezésre van átköltve. Az egyik egyetlen Cooper dal, ami a gyerekekről szól, pont azt nem álma 406 horny dala a 30 albumos életművéből. Egyébként a Ricky Stanicky és John Cena egy amolyan modernkori Thank You for Smoking. Mind a kettő film az ultimate bölcsészetet helyezi előtérbe, és a folyamatos hantálással old meg a főszereplő minden szituációt. Mind a ketten megpróbálnak eladni valami nagyon károsat, míg
Míg ott a cigarettákat kell értékesíteni, addig itt egy alkoholista toxikus életet. Mind a kettő főszereplőt behálózza a gazdasági vállalatok érdekei, és az egyik főszereplő Nikki, a másik pedig Ricky. Papíron mind a kettő komédia, bár köszönjük, hogy rágyújtott inkább egy nagyon erős szatíra. Viszont megnéznék egy találkozást a két főszereplővel, az biztos. Összességében viszont a Ricky's Tenikit annyira jó szívvel mégsem tudom ajánlani. Pláne nem a Thank You for Smokinghoz képest. Bár rengeteg pozitívumot mondtam, a vágás néhány helyen kifejezetten gyenge volt. Néha két egymás követő snitben teljesen másfelé néztek a szereplők, valamint annak ellenére, hogy sok helyszínen játszódott a mű, végig volt egy olyan klaustrofób érzésem, mintha bemennénk egy házi buliba, és szépen lépésről lépésre oda mennénk minden résztvevőhöz egyesével, beszélnénk vele 2 percet, majd elmennénk tovább a következő ott lévő emberhez, ameddig körbe nem érünk, utána pedig új jelenet. Az 50%, amit adok rá, nem csak ez indokolta, hanem a film futamidejé is kicsit túl sok volt a maga 2 órájával, ami a második felére sokkal unalmasabb lett, mint az indokolt volna, pláne egy ilyen komédiánál, ahol a poénok is jóval inkább már leültek. Viszont akik szeretik az amerikai vígjátékokat, vagy Alice Coopert, vagy John Cena-t, azok bátran tegyenek vele egy próbát. Addig is viszont köszönöm szépen a figyelmet, nem sokára újra találkozunk. Sziasztok!